itt vagyunk a Kisdélhegyi kilátón, és nagy tisztelettel köszöntöm egyrészt a csapat, a Pajtakúr csapatának többi tagját. Szia Jócsi! Sziasztok! Szia Zoli! Szia! Jó, hogy itt vagytok. Potyondi Ákost és Ordicki Attilát is, aki majd itt körbe kalózolnak minket. Hol vagyunk most egészen pontosan, de inkább úgy közelítem, hogy ha már ugrottunk, hogy milyen magasan? Bükszentkereszten vagyunk a Kisdélhegyen, és 665 méter magasan vagyunk. Bükszentkereszten a második legmagasabb települése Magyarországnak. Attila, most ide sétáltunk föl a kilátóhoz, de te nem csak turistaként járod ezt a helyet, hanem fotózod is. Így van. Drónfotókat készítesz. Milyen az őszi tájat fotózni? Kevés hálásabb dolog van, mint az őszi táj fotózása, mert gyakorlatilag az ember bármerre tekint, tehát mindenhol gyönyörű kompozíciók vannak, és tényleg csak le kell nyomni a gombot. Persze nyilván kell egy kis játék bele, de gyakorlatilag az egyik leghálásabb dolog. És most szerencsés volt most is az őszünk, az előző is, mert nagyon sokáig tartotta a fák koronája a színes leveleket. Ne feledkezzünk meg arról sem, hogy Gyuri bácsi, a bükkifüves ember hazájában vagyunk, és egy csodálatos, emblematikus képet látunk mi mindig prospektusokon, az interneten, a social media felületeken, a füves kertjéről, felülnézetből te kreáltad ezt a fotót? Igen, a gyógynövénykertben nagyon sokat fotóztam. Nyilván ennek a nyára a legszebb időszaka, amikor a rengeteg növény virágzik, és felülről is nagyon pompásan néz ki. Illetve egy házlevelet alkot gyakorlatilag a járdák és a közlekedőknek a összeérése, és gyakorlatilag fentről nagyon szép látvány nyújt az egész. Mennyiben más mondjuk egy pirisi, kicsit szubmediterrán környezethez képest ez a bükki magashegyi helyszín? Inkább abban tudnám a különbséget mondani, amikor időjáráshoz kötném az egészet, ugyanis amikor mondjuk Miskolcon eső esik, Lilafüreden havas eső, itt hó, és ennek a különbsége, ennek a változatossága kiül a természetre is, akár hó jég formájában, és ezek nagyon változatosak tudnak lenni, nincs olyan, hogy egyforma. Ősz és a tél átmenete az, amit nagyon szeretek. Mennyire rontja a helynek a lehetőségeit a turizmus? Mi is itt vagyunk, ide jöttünk, egy nagy stábbal, egy nagy csapattal, gondolom rajtunk kívül még százak, ezek jönnek ide hónapról hónapra. Ez a természetfotó zavarja? Természetfotózást igazából nem zavarja. Maga a turizmus változott meg bizonyos kép a Covid óta, gyakorlatilag sokkal többen keresik és sokkal többen igénylik azt, hogy kimenjenek a természetbe. Azt gondolom, hogy ennek lehet örülni. Van egy hátulütő, amit az embereknek, sok mindenkinek meg kell tanítani, hogy hogyan kell viselkedni a természetbe, tehát van azért hátulütés, de azt gondolom, hogy egyre többen keresik fel magát a természetet, Bükszentkeresztet, illetve a Bükköt.